egészségedre. Szerkesztő műsorvezető Turcsányi Buséva. Who can say where the road goes, where the day flows, only... Szeretettel köszöntöm a rádió hallgatóit és mai kedves vendégemet, Ormándi Ernát. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a meghívást, és én is üdvözlöm a rádió hallgatókat. Erna, most nagyon kíváncsi vagyok, honnan adódott ez a keresztnév? Nekem egy ismerősöm sincs, akit Ernának hívnak. Attila Hunvezér idejéből a Őrzse Erna egy napon volt a névnapjuk, és hogy innen ered igazából, ez egy ősmagyar név, amúgy meg anyumé azért adta, hogy így a keresztnevemmel harmonizál az Ormándi Erna. Ernát a Bartók Béla úton lévő optika szalomba ismertem meg. Mint kiderült, dolgozik nem csak ebbe a szalomba, hanem az önfejlesztők házába is, ahol tudatosságfejlesztő előadásokat és tréningeket is tart, vagy tartott, vagy tartani fog. Úgy hallottam, hogy ezek a tréningek a szem frissítésével is foglalkoznak. Kezdjük az elején. Hogy kerültél az optikai szalomba, mi a végzettséged, és mióta dolgozol az önfejlesztők házába, és hol van ez a ház? Az önfejlesztők házában a nyitónapon ismerkedtem meg a menedzserrel, és egy ilyen intuíció során elkezdtem ott bedolgozni, gyakorlatilag ilyen stábtagként, és utána ismerkedtem meg a tulajdonossal, Istvánnal, aki kiderült, hogy van egy optikája, és én meg látszerész optikus végzettséggel, és ebben a szakmában nagyon sokat dolgoztam, amit nagyon szerettem, így megismerkedtünk, és akkor elkezdtem dolgozni nála, illetve az önfejlesztők házában a látásjavító tréninget tartani, amit már előtte is tartottam, csak akkor egy másik helyszínen. Maga ez a látásjavító tréning, ez úgy jött, hogy ugye így a szakmám során nagyon sok emberrel foglalkoztam, és az ő látás problémáikkal, és így feltűnt, hogy vannak, akiknek ilyen idejekorán nagyon gyorsan romlik a szeme. És így mindig érdekeltek a mögöttes okok, hogy vajon mi történhetett vele, hogy miért romlott mondjuk egy dioptriát fél év alatt a szeme, és akkor így elkezdtem kíváncsiskodni, érdeklődni, és mindig kiderült, hogy általában valami nagyon erős mentális stressz, vagy valami trauma érte, ami így gyakorlatilag a látásra is így ráment, vagy ráhúzódott a szemére, vagy a szemideg, illetve a szem izmokra, ugye a feszültség így beállt, és ez gyakorlatilag krónikussá vált. Ezen kívül utána meg elkezdtek érdekelni a mindenféle alternatív megoldások, hogy akkor a szemüveg vagy a kontaktlencsén kívül mi minden lehetséges még, milyen más alternatív gyógymódok vannak, és így találkoztam a Bécz-féle szemtornával. Utána az akkori kedvesemnek -3,5 dioptriája volt, és elkezdtük együtt csinálni a gyakorlatokat, és gyakorlatilag néhány hónap alatt elindult a javulás a szemében, majd egy fél év alatt gyakorlatilag már csak -1 dioptriája volt, és így megtapasztaltam ennek a módszernek a hatékonyságát. Mindemellett azért nem volt elég csak a fizikai szemet tornáztatni, hanem mellette ezeknek a különböző mentális feszültségeknek, illetve a stressznek a feltárásával is foglalkoztunk, ami ugye maga a tudatosítása a belső folyamatoknak, meg az egymásnak ellenfeszülő érzelmeket kisimogatni, tehát ez egy ilyen komplexebb módszer volt, amit így alkalmaztunk, hogy nem csak a fizikai szemet tornáztattuk, hanem belül a belső mentális, illetve lelki egyensúlyra is. Is próbáltad megoldani. Így van, igen. Nagyon szép. Mióta vagy ennél az önfejlesztők házánál, és hol van ez a ház? Mert ezt nem ismerem, nem tudom. Ez a ház a Zichy Jenő utcában van, ez Budapest belvárosa. Tehát az operához közel. Igen, és a Facebookon jött fel
nyitó programnak az ajánlása, akkor mentem oda, és így nagyon tetszett, és már akkor szerettem volna egy közösségnek a tagja lenni, akik így segítő közösség, illetve tudatosságfejlesztéssel foglalkoznak, és gyakorlatilag utána oda egy intuíció hatására így odaléptem a Vivienhez, aki ott dolgozik, és mondtam, hogy szeretnék ennek a közösségnek a tagja lenni. Így csatlakoztam. Mikor volt egy ez? év, ez tavaly szeptemberben volt a nyitónap, úgyhogy már több mint egy éve, egy kicsivel, és utána azóta is tart így a közös munkánk. Megnéztem az általad tartott programokat. Van olyan, hogy ébredező. Mit jelent ez? Mit tervezel itt csinálni, és kiknek? Az ébredező az egy olyan program, ami igazából arról szól, hogy ha valaki így elkezd ráébredni arra, hogy már így belül valami feszíti folyamatosan, így szeretne változtatni az életén, de erre nincs tiszta rálátása, és ebben szeretne segítséget kérni. Tehát így tudatosítani mondjuk, hogy egy mérgező munkahelyen, vagy egy mérgező párkapcsolatban él, de ugye először az első lépés az, hogy ezt így fel kell ismerni, és a következő lépés így tudatosítani a folyamatot, hogy akkor milyen belső gondolati sémák, hitrendszerek, minták dolgoznak, ami benne tartja ebben az állapotban. Utána ugye ennek a mintáknak az első lépés a felismerés, utána ezt így kigyomlálni, mint egy kertből a gazt, így a tudatból, ez a második lépés. Utána így alakul ki a változás, és akkor már megszületett az, hogy mondjuk kilép abból a stagnáló állapotból, vagy abból a munkahelyből, vagy rossz párkapcsolatból, amiben van, és a következő lépés pedig, hogyha ezek a negatív, lehúzó érzelmek, minták ugye felismerésre kerültek, és szépen eltávolítottuk őket, akkor egy új, pozitív, konstruktív, építő jellegű mintát kell oda behelyettesíteni, mert hogyha valaki mondjuk sok éve futtat magában egy rossz programot, mondjuk egy nem vagyok elég jó program, mert ez most így ebben a sikerorientált, meg teljesítménykényszeres világban nagyon sok mindenkiben fut, akkor ezt átcserélni egy elég jó vagyok programra. Ez épp úgy megy, mint a cigarettáról, hogyha valakit le akarunk szoktatni, helyette valamit adnunk kell. Igen. Mert kihúzunk egy téglát, akkor egy másikat helyette adni kell, hogy mire támaszkodhat. Igen? Igen. És ez egyébként a szemtornánál is így van, hogy valaki eljön a programra, ott megtanulja a gyakorlatokat, de ez még nem elég, ez csak az első lépés, hanem utána maga ezt egy szokást, ezt be kell iktatni. Azt mondják, hogy 21 nap kell ahhoz, hogy egy szokás rögzüljön, hogy kialakuljon az a neuronpálya így az agyban, amin akkor fut ennek a jó szokásnak így a programja, és hogy ugyanígy a szemtornát is, tehát hogy ezt minden nap kell csinálni ahhoz, hogy a hatása látványos legyen, és a gyógyulás elinduljon. Igen. A változás ereje, mint tudjuk, nagyon nagy. Ismerd fel, engedd el, változtasd meg, és teremts meg. Mondta a te székeden ülve Ferenczy László, akivel volt szerencsém kétszer is beszélgetni itt a stúdióba. Mi szerinted a változtatás lényege? Bátorság, kíváncsiság? Mi? A bátorság az biztos kell hozzá. Igazából szerintem egy döntés nagyon fontos, amikor az emberben megszületik az a döntés, hogy akkor ebből elég volt, befejeztem, nem csinálom tovább. Ez az első lépés, csak hogy utána jön az, hogy akkor hogyan tovább, és ehhez azért rengetegféle segítség van, lehet segítséget kérni, mert mondjuk egyedül változtatni sok esetben nehéz, vagy egy gödörből kimászni, és jó ezért egy jó terapeuta vagy coach, aki ebben tud új nézőpontokat adni, új szemléletmódot a változáshoz, és utána maga a lépéseket, tehát miután a döntés megszületett, utána megtenni a lépést a változás útján, még itt is nagyon sok esetben vissza lehet zuhanni a régi tudatállapotokba, mert hogy pont ezért, hogy a berögzült szokásoknak nagyon nagy ereje van, és itt kell a hit, meg az erő, meg a kitartás. A kitartás, igen, hogy minden nap, napról napra, újra és újra teszem a jót, és teszem az újat, ami változást hoz
Hát az én életemben volt, ami egy ilyen nagyon nagy radikális változást és szemléletmódváltozást hozott, ez egy halálközeli élmény, és ott aztán tényleg 2 nap alatt így gyakorlatilag minden megváltozott bennem, és ott eldöntöttem, hogy többet nem dolgozom olyan munkahelyen, ami mérgező, nem élek olyan párkapcsolatban, ami nem táplál és nem emel, és ugyanígy a baráti körömben is kiválogattam azokat az embereket, akikkel már nem tudtam úgy kapcsolódni, hogy minőségileg az egy olyan színvonalat hozzon, ami építő és tápláló. Nagyon szép. Látásjavító tréninget is csinálsz, tehát a szem állományát, a szem képességét javítod. A szem a lélek tükre, mondják. Miből áll ez a tréning? Látásjavítás. Igen, ez egy ilyen holisztikus szemléletmódot képviselek, és ez a tréning is így van felépítve, tehát a test, lélek, szellem egyensúlya, és hogy mindegyik résszel dolgozunk. Először is a fizikai részt, tehát szemtornát megcsináljuk benne, amiben a szemizmokat tornáztatjuk. Ugye összesen 6 szemizom van a szemeinkben, és ezeket végigtornáztatjuk, mint egy ilyen jóga gyakorlatilag, ezek ilyen nyújtó gyakorlatok, ami ott a beragadt feszültséget kioldja. Egy rövid gyakorlatot el tudnál mondani most a hallgatóknak? Igen, ami például a fókuszálós gyakorlat, aki sokat ül gép előtt, hogy ugye közelre nézünk, olyankor a szem gyakorlatilag folyamatos feszülésben van, hiszen nyugalmi állapotban távolra néz a szem, és ez a fókuszálás, hogy mondjuk 20 percenként egy kicsit így kinézni messzire, tehát hogy egy 3-4 méteren túlra, ez már elindít egy lazítást a szemben, illetve fölfele nézni teljesen, amíg csak bírsz, és utána lefelé. Újra föl, és újra le. Ugyanezt oldalra is, balra, teljesen elnézni, majd vissza jobbra. Ezt néhányszor ismételni, illetve ilyen nagy körző mozdulatok a szemmel. Tehát ez is padló, jobb igen, oldalt, plafon, bal oldalt, megint padló, igen? Igen, és az egyik irányba, mondjuk az óra mutató járásával megegyező irányba, majd vissza a másik irányban is. Ez mondjuk egy ilyen rövidebb gyakorlatsor, ami már dolgoztatja a szemizmokat, és a benne lévő feszültségeket oldja. Csinálsz akupresszúrát is? Egy ilyen masszást, ezt a kínai szemmasszást csinálunk a Ismered kurzuson. a meridiánokat a szem körül? Nagyjából igen, de amit csinálunk, ez gyakorlatilag egy masszázs, ami frissít és energetizál, és igen, az összes ilyen akupresszúrás pontot érinti a szem körül. Kínában ezt kötelezővé tették az iskolákban. Hogy történik ez? El tudod mondani sematikusan? Hát ezt így nehéz elmondani, ezt mindig mutatni szoktam, illetve a résztvevőkön akkor be is gyakoroljuk, hogy jól rögzüljenek a mozdulatok, de igazából az történik, hogy a szem körül, ez a csont körül érintjük és masszírozzuk az egészet. Milyen irányba? Kifelé, tehát például lehet, amit így tehát el az tudom mondani, orrgyökértől indulsz ki, középről. Igen, mondjuk halántékon kitámasztod a hüvelykujjadat, és akkor a mutató középső ujjpercét, azt így a szemöldök, ahonnan indul, azt így kifelé, egy ilyen kifelé húzó mozdulat a halánték felé, és ezt ismételjük 32-szer. Ez egy ilyen középerős nyomással lehet ismételni. Akkor van egy olyan mozdulat, amikor a mutató és a hüvelykujjunk közé fogjuk az orrgyököt, és ezt így fölfelé toljuk, és akkor lefelé csak így leejtjük az ujjat, fölfelé egy kicsit erősebb a mozdulat. Tehát ez a harmadik szem felé tolod. Igen. Ez egyébként fejfájás esetén is nagyon hatásos. Én mindig szoktam csinálni, hogyha kicsit fáj a fejem. Akkor illetve itt a járomcsontnál van egy pont, így körülbelül a pupillával egy vonalban, amit szintén ilyen körző mozdulatokkal az óramutató járásával megegyező, majd ellentétes irányban simítunk. És akkor, ami még egy, az pedig itt a szemöldök alatt van itt egy kis bemélyedés, és akkor ott oda rakni a 2 hüvelykujjat mindkét szemöldök alá, és ott szintén ilyen körző mozdulatokat végzünk, az óramutató járásával megegyező, majd ellentétes irányban, és ezt úgy érdemes legalább 32-szer ismételni. A tradicionális kínai orvoslás szerint a szem és a máj szorosan összefügg egymással. A szem
de még pontosabban az iris diagnosztikával épp úgy lehet betegségeket megállapítani olyan korai stádiumban, amikor még semmilyen gép ezt nem mutatja ki. Foglalkozol iris diagnosztikával, vagy hallottál róla? Hallottam róla, nem foglalkozom vele, viszont nagyon érdekel a téma, de úgy hallottam, hogy te ebben jártas vagy. Igen, de most ez a te műsorod, és nem az enyém. Jó, majd elmondom neked. Ismered a Palmyren mechanizmusát? Nálunk úgy hívják, hogy Palmyren. Ez egy nagyon jó szemnyugtató, mondjuk aki a monitor mellett dolgozik, annak, hogy a két tenyeret összedörzsöljük. Ismered? Igen, ez a palming. Igen, nálunk Palmyrennek, mondd el akkor a rádióba. Igen, a palming, ez úgy szól, hogy a két tenyerünket összedörzsöljük jó melegre, hogy így az energia meginduljon a két tenyércsakrában, és akkor egy kis házikó alakot formálunk a tenyerinkkel, ezt oda tesszük a szemünk elé, úgy, hogy ne jusson be fény alatta. Igen. És egyébként ez alatt is ugyanúgy lehet ezeket a szemtorna gyakorlatokat végezni, mert akkor még extrán ugye a saját öngyógyító folyamataink beindulnak ugye a kezünk által, és ugyanúgy ez a jobbra-balra nézés, felle, a körző mozdulatok, a kígyóforma. Fekvőnyolcas, igen. Igen. Jó. Ennél a Palmyrennél, vagy hogy mondják Magyarországon? Palming. Ennél a Palmingnál én Kínában azt hallottam, hogy a nőknek a bal kezükre kell rátenni a jobbat, a férfiaknak meg a jobbra a balt. Hallottál erről? Nem, de nagyon érdekes. De ez így azért, mert hogy így a jobb oldal a férfi oldal, a bal pedig a női? Igen, nagyon okos vagy. Mit tudsz mondani a szem egészségét alátámasztó táplálkozási módokról? Hát igazából ott az a lényeg, hogy minél több vitamint juttassunk a szemben, és ami kimondottan olyan vitaminok, ami így a szemet táplálja, az az A, C, E vitamin, akkor a karotin, lutein, és az olyan ételek, ugye, amik ezeket tartalmazzák, főleg nyers állapotban. Például? Hát például karotin, ugye sárgarépa, vagy A-vitamin sárgarépa, paraj, brokkoli, sütőtök, kajszibarack, sárgadinnye, mangó, igazából az összes sárga dolog, az nagyon tápláló most a szemnek. Ősszel. Igen. Most van a szezonja. Így van. Akkor a lutein a lencsében van nagyon sok káposzta, brokkoli, spenót, cukkini, fehérrépa, kukorica, illetve ugye a C, E-vitamin, a mandula, ami nem csak hogy E-vitaminban nagyon gazdag, hanem antioxidánsokban és omega-3 zsírsavakban. Lehet készíteni mandulából 5-10 szemből egy ilyen pépet, amit estére így érdemes beáztatni, majd reggel a tejben elfogyasztani, ezt így néhány héten vagy hónapon keresztül, ez nagyon-nagyon tápláló a szemeknek. Tudod, én mit csinálok? Én keserű baracmagot veszek, vadon termő baracmagját, és ugyanígy, mert keserűből nagyon keveset eszünk, azt senki se szereti, és a keserű nagyon jó a szívnek és a szemnek. Tehát B17 van benne, biztos ismered, ami a vitamin, egy B17 vitamin, a rák ellenes vitaminnak is nevezik. Mit tudsz mondani domináns és nem domináns szemről, mert olyan is van. Igen, hogy van egy vezérszem, ugye ő a főszem, és a másik szem, a legtöbb esetben egyébként a jobb szem szokott ez lenni, vagy a gyakoribb esetben a jobb szem a domináns szem, és gyakorlatilag a másik szem meg hozzáigazít, ugye, hogy így a duális világban két szemünk van, két szemmel látunk, de az egyik az, ami így a fő képalkotó szem, a másikkal meg csak hozzá kiegészíti az agy igazából a képet, és mondjuk gyerekkorban, aki mondjuk tompalátó, azért szokták ugye a jó szemet letakarni, hogy akkor minél többet dolgozzon a lusta szem. Így van. A legtöbb szembetegség oka, hogy az ember, ezt mondtad már, mindig csak előre fókuszál. Autóvezetésnél, tévénézésnél, most mi beszélünk egymással, mi is előre nézünk, a főzésnél előre néz az ember,
különböző napi munkáknál pedig a szemnek igazából vándorolnia kéne. És ezért van az, hogyha valaki nyaralni megy, új helyen, és itt egy érdekesség ott, akkor a szeme vándorol, és csodák csodájára a szem élessége vagy a dioptriája csökken. Igen. És a szem élessége megnő. Igen, ez így van. A múltkori kurzuson is volt egy résztvevő, aki azért jött el, mert amíg az orvosi egyetemen tanult, gyakorlatilag nagyon gyorsan romlott a szeme, és már most -5-ös dioptriája volt, viszont nyári szünetben, amikor ugyanezt történt, elment nyaralni, egyrésztről nem volt ott a feszültség a vizsgák miatt, meg nem csak közelre is nézett a tanulószobában, a könyvet olvasta, vagy a gépet, hanem ugyanígy az volt, hogy nyaralás, felfedezés, új tájak, távolra nézés, plusz ugye az örömérzetek, a felszabadultság, hogy így megszabadult ettől a stressztől, és gyakorlatilag visszament az iskolába, és látta a táblát szemüveg nélkül, holott előtte már ott teljesen csak homály volt, és akkor jött rá, hogy igenis lehet tenni ez ellen, illetve hogy a különböző gyakorlatokkal, meg azzal, hogyha nincs a folyamatos feszültség és stressz, meg az újdonságélmény, az javítja a látást. Egyébként, ami szintén egy nagyon jó gyakorlat, amit én mindig szoktam csinálni, hogyha kimegyek a természetbe, hiszen ugye az őseink, azok nem így voltak kondicionálva, vagy ilyen kicsi szűk zárt terekben, hanem kint a természetben töltöttek sok időt, és nézték a juhokat, ahogy legelgetnek a mezőn, illetve távolra, meg ugyanez, hogy akkor sok felé néztek, és nekik sokkal jobb is volt a látásuk, hogy így az erdőben, vagy bármilyen természetben így elnézni a horizontra, és csak így hagyni, hogy így szinte így a szemeden keresztül így kifolyjon így minden, ami benned van, ez nagyon-nagyon feltöltő tud lenni így a szemnek. Ez főleg ilyen energetizáló gyakorlat, és hogyha közben mondjuk még egy légzéstechnikával van párosítva, akkor meg kimondottan hatékony tud lenni. Ismersz ilyen légzéstechnikát, amit ajánlani tudsz? Hát vannak különböző ilyen légzéstechnikák, de ami nagyon végtelenül egyszerű, ugye az, hogy így a 3 reke, hogy mély hasi légzés, hogy azt teljesen megtölteni levegővel, utána föl a tüdő, és így a felső rész szinte így a gégénél, vagy így a nyelőcsőnél, és akkor ott egy pillanatra megállni, majd kifújni úgy, hogy lentről, passzírozva a hasból ki a levegőt, föntről kezdjük el kiengedni, de úgy, hogy a végén az utolsó rész a lenti, a hasizomnál, és így kipasszírozni a levegőt. Majd újra be egy mély levegő. És akkor ebből csinálni mondjuk egy 10-es sorozatot. Ez friss levegőn kimondottan. Vagy nyitott ablaknál. Igen, vagy nyitott ablaknál. Kérdezlek téged, mint szakembert. Nekem az a véleményem, hogy manapság a gyerekek nagyon gyorsan kapnak szemüveget. Helyesnek tartott te ezt, vagy pedig ezzel már elindul egy olyan folyamat, hogy felnőtt korban még több és még több dioptriájuk lesz? Igen, ez most erről is kaptam visszajelzéseket, hogy első osztályban gyakorlatilag fél év után az osztály fele szemüveges lett. Ez szerintem azért van így, mert ami már Japánban a lakosság majdnem 90%-a rövidlátó, de ez amiatt van, hogy ez a nagyon sok közelre nézés, hogy a mai gyerekek már így a tableteken, meg a mobiltelefonokon nőnek fel, ott nézik a mesét, meg a mindenfélét, és hogy ez gyakorlatilag a szemnek egy folyamatos feszültséget okoz. Hát ez későbbiekben az biztos, hogy a szemüveg az így stagnálja ezt a fajta feszülést, és emiatt utána csak fokozódhat a romlás, de szerintem ez a digitalizált világnak köszönhető, hogy már nem az van, hogy kint játszanak az udvaron, meg bunkert építenek, meg akármi, ami így kint történik a szabadban, hanem bent zárt terekben, és ugye ez a nagyon sok kütyű, telefon, tablet, azokat használják sokat, és emiatt a szemre ez viszont kimondottan azért káros hatással van, illetve az a kék fény, amit ezek kibocsájtanak, ezek az eszközök, azok szintén káros hatással vannak a szemre. Erna, mi a véleményed arról? Nemrég láttam egy idős hölgyet, olyan 90 körül lehetett, és szemüveg nélkül horgolt. Csodás. Mi a véleményed? Hogy lehetséges ez?
Hát egyrésztről, és nem volt neki ilyen szürkehályog műtéte, ahol kicserélték megkérdeztem. a szemlencsét? Hát akkor nagyon egészséges nézési szokásokkal rendelkezhet, illetve akár szerintem ilyen belső hitrendszer, hogyha valaki ezt eldönti, nálam is a tréningen van egy 53 éves férfi, akinek a mai napig nem kell közelre dioptria, mert így nem hitte el ezt, hogy 40 éves kor fölött elindul a presbiópia, és akkor közelre nem fog látni, illetve hát tornáztatja is a szemét. Az biztos, hogy egészségesen táplálkozhat, meg egészséges életmódot él, ilyeneket tudok elképzelni. És megkérdezted tőle, hogy lehetséges? Igen, megkérdeztem tőle, hogy fiatal korában vagy korábban hordott-e szemüveget, azt mondta, hogy sohasem. És most tökéletesen tud horkolni, hát szóval le voltam döbbenve, csodálattól. A műsor címe Egészségedre. Most kérdezek össze-vissza tőled dolgokat, ami kapcsolódik egyrészt a szemhez, másrészt pedig kíváncsi vagyok rád. Mit teszel egészséged érdekébe, testi és szellemi téren és a szemek terén? Te magadnak. Mit csinálsz? Hát egyrésztről figyelek a táplálkozásomra, akkor rendszeresen jogázom, tehát én minden nap napüdvözletekkel kezdem a napot, ezért ez mind fizikailag, mind mentálisan rendbe rak. Akkor rendszeresen meditálok, különböző vizualizációs gyakorlatokat végzek, illetve mindig vannak céljaim, akkor a szellemi frissesség, tehát hogy így mind önismerettel nagyon régóta foglalkozom, illetve figyelek mindig arra, hogy új dolgokat tanuljak, mert úgy gondolom, hogy így a szellemi frissességnek ez az egyik alapja, hogy mindig új ismereteket szerezzünk, és így... Tornáztatod a memóriát is ezzel. Igen, meg hát annyira széles a világ, és annyi megismerni való van, hogy így hogy gyakorlatilag tényleg egy svéd asztal, hogy most amire bárki indítatást érez, hogy szeretné fejleszteni magát, akkor azt tegye, mert így az élet ez egy folyamatos haladás, fejlődés, és szerintem az a hosszú élet egyik titka is az, hogy mind testileg, mind szellemileg folyamatosan fejlődjünk, és foglalkozzunk magunkkal. Milyen étkezési ritmusod van? Ezt az egészséges életmód, tehát a szemmel való foglalkozás, hogy építed be? Reggeli, ebéd, vacsora, vagy elhagysz valamit, vagy akkor eszel valamit, amikor éhes vagy, tehát ilyen apró trükköt kérdezek tőled. Fogyókúrázol egyébként? Nem, szerencsére ilyen szerencsés alkat vagyok. Tehát akkor hogy étkezel valami? Reggelire mindig gyümölcsöt eszem, tehát könnyű a reggeli. Mint a manökkenek? Gyümölcsöt. Azt tudod, hogy a manökkenek csak gyümölcsöt esznek. Nem igen, tudom, én csak délig. Igen. Aha, de én is addig, de nem is igazán kívánok, tehát hogyha én ennék egy rántottát, attól utána bealszom, tehát annyira az a sok zsír leterheli a szervezetemet, akkor ami szerintem fontos, ez a gyömbéres citromos víz, mert az így beindítja a méregtelenítő folyamatokat a testben, illetve a zöld teát szoktam inni, ami ugye antioxidáns hatású, illetve serkentő, élénkítő. Ezen kívül igen, 3-szor szoktam étkezni nagyjából naponta, de hogy így lefekvés előtt, vagy így késő este már egyáltalán nem. Az nagyon jó. Igen, a ritmust, hát abban szoktam elcsúszni, tehát nincs egy ilyen beállt ritmusom, hogy 1 órakor ebéd, 6-kor vacsora, de azért így nagyjából ezeket az időintervallumokat nem is az, hogy próbálom tartani, hanem olyankor érzem, hogy éhes vagyok, és hogy így kell így bevinni a szervezetbe tápanyagot, meg hát ami fontos, az a sok-sok folyadékfogyasztás, tehát hogy én nagyon sok szűrt vizet iszom, hát így 3 litert minden nap legalább, de nyáron többet. Igen, ez nagyon fontos a szem egészsége szempontjából is. Igen. És hogy a víz is programozható, tehát hogyha úgy isszuk meg a vizet, hogy előtte néhány pozitív gondolatot vagy hálát adunk, akkor azt visszük be a szervezetünkbe. Így van. Erna, most egy kis szünet következik zenével, aztán folytatjuk a beszélgetést veled. A zene után beszélgetünk tovább Ormándi Ernával, a témánk a szem, és minden, ami a szemhez kapcsolódik, a szem egészsége, szemtornáztatás. Kérdezlek tovább. Erna,
Van egy egészséges recepted, esetleg a szem működését is alátámasztó recept. Nekem ilyen a 4 bogyós Mirelit, amit cukor nélkül lehet kapni, és piros bogyók és fekete bogyók vannak benne, a málnától kezdve a fekete bogyósokig, és ezt én elkészítem, turmixolom, és nyáron lefagyasztva, vagy lehűtve fogyasztom, néha fagyit csinálok belőle, télen pedig egy kicsit meglangyosítom szószként, például tejberizsre, vagy müszlihez. Van ilyen recepted? Igen, most, hogy így jön ez a téli szezon, amit így tudok ajánlani, ami kimondottan tápláló így a szemnek is, és egészséges, az egy ilyen sütőtök krémleves. Jaj, de jó! Rendkívül egyszerű elkészíteni, hogy igazából egy fél kiló sütőtököt és 25 deka sárgarépát megfűzünk puhára, annyi vízzel, ami így ellepi ezek a felaprított zöldségeket, aztán hozzáadunk sót, borsot, egy kis szerecsendiót, illetve hát Már nyeltem is. ízlés szerint lehet egy kis kakukkfűvel is ízlesíteni, hát ki mit szeret. Majd, hogyha puhára főttek a zöldségek, akkor botmixerrel ezt pépesítjük, egy kis tejszínnel fel lehet lazítani az egész állagát, és Vagy tejföllel. Vagy tejföllel, igen. Tálalható, ami még így passzol hozzá, az pirított tök maga tetejére. Jaj, de klassz. És kész is. Megyek hozzád. Jó. Hogy állsz, mint szakember, a szemfestéshez, szempillafestéshez, műszempillákhoz, hiszen látom, ha buszon vagy villamoson utazom és állok, az ülő hölgyek 90%-ának műszempillája van, ami nem levehető, hanem permanent, és mi a véleményed a szemfesték tetoválásáról? Tehát a hölgyek asztmosás után is tökéletesen ki vannak festve, mert tetoválva van a szemfesték a szemhéjukra. Mi a véleményed? Egészségügyi szempontból. Hát így erről nincs tapasztalatom. A sminkelésről van, én is szoktam sminkelni, amit fontosnak tartok, hogy én csak naturkozmetikumot használok, amiben semmilyen tartósítószer vagy olyan adalékanyagot nem tartalmaz, ami így káros lehet. Ezt így fontosnak tartom, illetve semmilyen lejárt szavatosságú ilyen szemfestéket nem teszek a szememre. Ezek szerintem nem károsak, és hogy egyébként meg esztétikus, tehát egy nőnek az fontos, hogy így kiemelje a szemeit. Kleopátra is festette magát. Így van, igen. A tetoválásról így nincs személyes tapasztalatom. Nekem van. Nekem van. Németországban nagyon sok orvos emeli fel a szavát, hogy az a festék, amit a bőr alá juttatnak, hogy a hölgy, nem tudom, egy évig, mert aztán kihalványodik, vagy újra kell tetoválni, azt a szint megtartsa kék és szemhéját és fekete körbe tetovált szemet, hát nagyon rossz véleményük van erre, mert ez is méreg. Méreg, és arra az érzékeny helyre, de mégis a hölgyek csinálják. Németországban majdnem minden második tetoválva van a smink a szeme körül. Hogy neki, lusta embereknek ne legyen dolguk reggelente vele. Tehát egy öngól voltak éppen. Mi a véleményed? Szemüveg vagy kontaktlencse? Igazából mind a kettő jó, attól függ, hogy ki mire használja, mert mondjuk sportoláshoz inkább a kontaktlencsét javasolnám, hiszen ott futás közben, vagy bármi aktív mozgás közben a szemüveg leeshet, eltörhet. Egyébként ugye, hogyha bármilyen kötőhártya gyulladáson, vagy a szemen bármilyen gyulladás, akkor meg nyilván a kontaktlencse nem használható, de akit zavar mondjuk azt, hogy a szemüveg látványa, meg a keret, meg hogy így nem látszik úgy az arca, mert hogy így eltakarja a szemüveg, akkor neki inkább a kontaktlencsét javasolnám, illetve hogy a sportolóknak mindenképpen a kontaktlencsét, egyébként meg a szemüveget. Bár van, aki azt is divatból hordja, és nulla plános lencsével csináltat szemüveget, én meg ezeket nem értem annyira, de
Szemüveg öltöztet. Igen. Valaki mondta nekem nem régen. Mit gondol, szemcseppek vagy ásítás? Mi a jobb? Hát az ásítás, illetve a pislogás is nedvesen tartja a szemet, tehát mondjuk aki sokat ül számítógép előtt, és ugye ott kimerrevedik a szem, elfelejt gyakorlatilag pislogni, emiatt szokott a szemszárasság előfordulni, és akkor bevörösödik a szem, meg kiszárad, de hogyha valaki tudatosan odafigyel arra, hogy pislogjon néhányat, akkor ugye egy ilyen finom kis filmréteg keletkezik a szemen, és akkor ez nedvesen tartja. Azért vannak jó szemcseppek, amik ilyen lubrikációs szemcseppek, és akkor ez nedvesíti a szemet, meg kontaktlencse mellé, hogy valakinek jobban szárad, akkor azért az javasolt. Abból is azért az a minőség, ami mondjuk bio, és akkor nincs benne ilyen tartósítószer, vagy bármilyen adalékanyag, ami nem jó hatással lehet a szemre. Mi a véleményed az éjszakai maszkokról, ezek az alvásra használt maszkok, ami befedi a szemet? Hú, hát én egyszer próbáltam olyanban aludni, de hát így nem tudtam, tehát hogy nem gondolnám, hogy káros, hogyha valaki mondjuk úgy tud aludni, mert a fény zavarja, hogyha reggel felkel a nap, és nincs olyan redőnye, akkor biztos, hogy jó, de engem nagyon zavart, hogy valami így rá van kötve a fejemre, úgyhogy nem is tudtam benne elaludni. Úgyhogy így. Most kérdezek tovább, mint nőt kérdezlek tovább. Párkapcsolatod érdekelne? Hát van most valaki az életemben, ez még úgy egy ilyen kialakuló félben lévő, de így, hogyha így a szívemre hallgatok, akkor azt érzem, hogy valami odahúz. Igen, erősen odahúz. Mit nézel meg először egy férfiba? Hova nézel? Hát igen, a szemek, a kéz, illetve a tartás, hogy hogyan tartja magát, ezek nagyon fontosak. Igen. Mi a véleményed a szerelem vakságáról? Mert az is a szemmel függ össze, nem? Igen. Na most mondják is, hogy az első hónapokban van ez a rózsaszín köd, de azt gondolom, hogy amikor valaki szerelmes, egy annyira megnyílt tudatállapotban van, hogy akkor tényleg így csak a jót látja a másikban, és hogy ezért is mondják, hogy a szerelem vak, mert mondjuk, hogy nem látja azt, amit racionálisan lehet, hogy látna, a hibákat, de közben meg pont ez a kinyílt állapot miatt lehet akkor olyan élményeket megélni, amit máskor nem, csak egy ilyen bódult szerelmes, mámoros állapotban. Úgyhogy időnként jó az a szerelem vaksága, aztán majd úgyis jön a kiábrándító valóság, de hogyha mondjuk mellette itt is bekapcsol a tudatosság, hogy valaki úgy van benne ebbe a rózsaszín ködben, hogy azért látja azt, hogy ott még mik vannak, de úgyis meg tudja magának engedni az érzést, akkor az meg csodálatos. Tehát benne van a vakságban, és mint kívülálló nézi ezt a lányt, aki most a szerelem vakságában van, nem? Így van. Tehát igen. ketté oszlik a tudatod, vagy a gondolkozásod. Igen. Anyukám meg mindig azt mondta, hogy mint egy karácsonyfára fölaggatjuk a diszeket, holott az nincs is ott, és akkor idővel lehullanak ezek a diszek a szerelem elmúlásával, vagy a jobban látás után, amikor az ember már a lila szemüvegen keresztül már nem befolyásolt. Mi a véleményed a raster szemüvegről, hisz ez is a szem gyógyításához tartozik? Egy jó segédeszköz, igazából így kiegészítés. Van nektek a szalomban ilyen? Van, forgalmazunk. Mennyi ennek az ára körülbelül? Hú, most így fejből nem tudom, de talán ilyen 5000 forint körül van. Most tényleg nem tudom. Meséld el, mire jó ez? Hát igazából, hogy ez egy ilyen lyukacsos szemüveget kell elképzelni, és azt csinálja, hogy így Hol vannak a lukak? Hát így mindenhol, ilyen sorozatban. Tehát van egy ráma, és üveg helyett csak lukak vannak. Igen, így van, és amikor felteszi valaki, és ezen keresztül néz, igazából az van, hogy a fókuszálás sokkal erősebb lesz, és a perifériás látás az így csökkent. Tehát emiatt úgymond
úgy érzékeli, hogy jobban lát, amikor odafókuszál valamire, mondjuk egy olvasnivalóra, de valahol olyasmi ez, mint a csőlátás, hogy amikor mondjuk egy pici hengeren keresztül nézünk, akkor amit azon keresztül nézünk, az nagyon éles, de mind, ami a hengeren kívül van, az viszont így nincs, vagy azt nem látjuk. Tehát, hogy amíg valakin fönt van ez a szemüveg, akkor igen, úgy élesebben lát, de azért azt gondolom erről, hogy ettől nem fog valaki szeme meggyógyulni. De egy jó segédeszköz, tehát, hogy így... Egy tréningeszköz, igen. szerintem, és először használjuk otthon, a megszokott helyen, mert a szem a lukakon keresztül megpróbál mégis mozogni, tehát megpróbál mégis távolságokat bemérni. Tehát ez én szerintem egy tréning eszköz. Így van, egy ilyen segédeszköz. Igen. A ruhadivat változik, és a szemüveg divat, és a kontaktlencse divat szerintem ugyanígy. Mi a véleményed? Igen, változik, folyamatosan jönnek ki az újabb kollekciók. Most, ami nagyon divatos, ezek a műanyag ilyen cicás formák, így a nőknek, azt így nagyon szeretik. Régebben voltak ezek a damilos keretek, amik ilyen kis keskenyek voltak, most meg az ilyen minél nagyobb, feltűnőbb műanyag keretek. Kristályokkal kirakott szemüvegeket látok. Már mint egy ilyen kis ékszer. Igen. És most ezek a nagyobb méretű és feltűnőbb keretek, amik divatosak. De azért van, aki a hagyományos klasszikusokhoz ragaszkodik, akkor ugyanúgy az is megtalálható. És a kontaktlencsénél látok olyat, mint a macska. Olyan szemet tesz, tehát földrakja a kontaktlencsét, és nem emberi szeme lesz, hanem a kontaktlencse, mint a macska, vagy a tigris, az oroszlán szeme. Olyan láttam Németországban, hogy fölteszi, barna szeme volt, és most zöld lesz. Ó, igen, van mindenféle. Mi a véleményed erről? Hát... Divat, igen. Hogyha valaki most így... Ezzel lehet látni is épp úgy? Lehet látni. Én még nem próbáltam Hát én kipróbáltam, egy ilyen türkiszkéket egyszer betettem a szemembe, de nekem nagyon-nagyon fura volt. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ez mondjuk egy ilyen Halloween-i partiba oké, de hogy így utcára folyamatosan ezt hordani, azt így nem ajánlanám senkinek. Erna, szép, csinos, hosszú, vörös hajú lány vagy. Köszönöm. Hódolóidnak gondolom se szeri, se száma, titkos hódolóidnak. Hogy lehet téged levenni a lábadról? Te most elmondtad, mit nézel meg egy férfiba először, de téged hogy lehet? Hasadon keresztül, fejeden keresztül, szíveden keresztül, Igen. vagy más... Hát is. Én nagyon érzelmes típus vagyok, úgyhogy... Csillagjegyed? Oroszlán, mérleg aszcendensen. Klassz. És tehát, hogy igen, érzelmes típus vagyok, úgyhogy ez biztos, hogy így a szívemen keresztül lehet igazán közel kerülni hozzám. De Zolika, figyelj! De mellett nagyon fontos az intellektus is, tehát szerintem az intelligencia az nagyon szexi, és hát az udvariasság is, a kedvesség, az erő, a férfiasság, tehát, illetve hát a magabiztosság, hogyha egy férfi magabiztos, az is nagyon imponáló tud lenni. Mondd, Edna, van ilyen férfi? Van. De ritka? Ritka, mint a fehér holló, de akad, időnként szembe jön. Jó, akkor reménykedjünk. Tanácsod a rádió hallgatóinak egy reggeli szemtorna, egész egyszerű, mondtad a körözést, mondtad, hogy fel, lenézni, jobbra-balra, mit tudsz még? Hát, ha valakinek egy újabb kellene. Egy egész egyszerű reggeli torna. A reggelinél az első, amit javasolnék, az a hideg vízzel mosás. Tehát, hogy az is így felfrissíti a szemet, az egész arcot, de hogy így a szemet is kimondottan kimosni, így a álmosságot. Így van, ez felfrissít, ez az első lépés, ezt én is minden reggel megcsinálom, és
Utána igazából ezek az egyszerű gyakorlatok, ez a körzés, a föllenézés jobbra-balra, meg a fókuszálás távolra közelre. Meg a palmíren. Igen, vagy egy tollat is meg lehet fogni, és akkor ránézni a tollra, és azt egyre messzebbre akarunkkal nyújtani, és akkor azt követni a szemmel, vagy akár azt is így jobbra-balra húzogatni, és ezt így szemmel követni. Ez egy nagyon egyszerű gyakorlat, akár munka közben pár perc szünet tartása. És ha száraz a szemünk, akkor meg egyszerűen a vállat kell körözni, és akkor rögtön elkezdünk ásítani. Igen, illetve most eszembe jutott, hogy a fordított pózok is, tehát, hogy akár ilyen fordított ászanák, de hogyha valaki mondjuk nem jogázik, akkor csak egy nagyon egyszerűen lehajtja a fejét, tehát ülő helyzetből lehajtani a fejet úgy, hogy fejjel lefelé lógjon, és néhány percig, hogy a vérkeringés beinduljon, és a véráramlás az agyban serkenjen, és akkor ugye eleve a vérkeringés által így jobban elszállítják a véredények a toxikus anyagokat, úgyhogy ez néhány percig így lógva maradni, ez kimondottan jó hatással tud lenni. Egy szép bölcseletet, idézetet kérek tőled, Ars Poeticát. Ars Poetica, hát Fodor Ákostól az egyik kedvenc idézetem, nagyon figyelj, mert a világot teszed is azzá, aminek látod. Ez igazából a belső szemléletmódról szól számomra, hogy nem mindegy, hogy hogyan tekintünk a világra, hiszen amilyen a belső világunk, olyan a külső világunk is, azt tükrözzük le, illetve maga az egész valóság, ez olyan, mint egy mozifilm, hogy beül 300 ember, ugyanazt a filmet nézi, de mindenki más élménnyel jön ki, mert más szereplővel azonosult, mást vett észre, valakinek ez unalmas volt, valakinek nagyon jó, de hogy az egész élet ilyen. Azt, hogy így mit veszünk ki belőle, az így nagyon azon múlik. Igen. Tőlünk függ meg, hogy mit látunk meg. Most a jót látjuk meg, vagy a rosszat, vagy a félelmet tápláljuk, vagy az örömöt tápláljuk, és ez mind a belső attitűdön, a belső szemléletmódunkon múlik. Ezzel a szép gondolattal zárjuk a mai beszélgetést. Köszönöm a hallgatóknak, hogy velünk voltak. Köszönöm Ormándi Ernának, hogy ezt a műsort ilyen színessé tette. Köszönöm Pap Zoltánnak a technikát, és ha önök is szeretnék, akkor találkozunk a jövő héten, ugyanitt és ugyanebben az időben a rádió hullámhosszán. Búcsúzunk szeretettel. Köszönöm szépen én is, hogy itt lehettem, és a meghívást. Tehát Ormándi Erna és Turcsányi Éva. Egészségedre. Szerkesztő műsorvezető Turcsányi Éva. Who can say where